Sziasztok! Üdvözöllek titeket a csatornámon. Ez az első videó, Mr. Picor B vagyok. És nagyon örülök, itt vagytok velem. Ezzel YouTube csatornán főleg gamer tartalmakon fogok készíteni. Elsősorban Minecraft videóba, de tervezek még sok mást is, ami érdekel titeket. Minecraft mindig egy olyan kedvencem volt, bár nem vagyok profi, de szeretnék fejlődni, közben veletek együtt szórakozni. Ezért fontos, hogy ti mondjátok meg, milyen videókat készítjek. Például saját SMB kalandok, vagy ahol tudjuk közösen játszani. Lifehacket, például redstone-os, ilyesmi. Túlélő motos, és megmutatom, hogy ti mondjátok, hogy mit fedezzek fel. T-launcherbe letölteni, berakni skineket, stb. Elsősorban skin csinálni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen ötleteket javasoltok, állítok élőbe. Úgyhogy nyugodtan írjátok meg kommentbe, mert a csatorna rólunk szól. És együtt fogjunk alakítani tartalmakat. Köszönöm, megnéztétek a videómat.